Az utóbbi napokban több olyan videó megjelent, amely azt mutatta be, hogy a csecsen főváros Groznyi területén több ezer, 10-15 ezer csecsen gyűlt össze, és ugye a helyi vezető, akiről egy picit később majd fogok beszélni, ugye Ramzan Kadyirov kérésére, felszólítására, hát szépen ugye elkezdtek Ukrajna irányába összegyűlni, és hát ugye lassan oda is gurulni. De hát most azért hogy jutottunk idáig? Ugye a csecseneknek a történetét, aki ismeri, az tökéletesen tudja, hogy már a cári Oroszországgal szemben is azért ott mentek a kardozgatások, és hát utána a 90-es években a Szovjetunió felbomlását követően is azért volt nem egy, hanem mindjárt kettő, na jó, ez most nagy poén volt időzésen, tehát két darab háború volt, ami borzasztóan véres volt. De hogy jutottunk mégis idáig? Hogy jutottunk odáig, hogy Solzhenyitzin, ugye nagy orosz költő, aki volt Gulágon, erről ugye írt is mindegy, hát azt írta le, hogy a csecsen az a nép, ami kérem szépen a pszichológiailag nem tud megtörni a terror elnyomása, a terror hatására sem. És hát kérem szépen a mai vezetés, ami azért már mindegy 2 évtizedre is viszonyulik bőven, hát ez arra rátszáfol keményen. De hogy jöttünk idáig? Rendben. Ez nem az első ilyen dolog, hogy most a csecsenföldi csecsenek megjelennek itt meg ott. Gondoljunk arra, hogy Kelet-Ukrajnál, a Donbass környékén 14-15-ben, Krimnél, vagy például Szíriában is ők már jelen voltak, és hát most ugye elindultak, vagy már ott is van egyes részelemeik, Kelet-Ukrajna, Ukrajna környékén. De hogy jutottunk idáig? Rendszerváltás, 91 környékén ugye szépen felbomlik a mindenki által roppant mód kedvelt ugye a Szovjetunió, és azt követően ugye megindulnak a kis államoknak a függetlenedési mozgalma, és hát természetesen ez a posztszovjet térségben is ugye, hát többé-kevésbé mindenhol úgy jelent meg, hogy volt ugye az országokon, területeken belül egy közösség, aki azt mondta, oroszokkal mellett kell tovább gondolkodnunk, és volt olyan, aki azt mondta, hogy hagyjuk a franc ezeket a nyomorultakat, már mit adtak nekünk, mindegy, menjünk el egy függetlenedési oldalra. És hát kérem szépen, ugye ez volt a csecseneknél is az állapot, és hát gyakorlatilag ez egy polgárháborús helyzetet alakított ki, majd természetesen ugye az orosz társakat meg kell segíteni Moszkvából is, ugye Jelcin, az Iszákos, szerencsésen milyen majd beteg lehetett, mindegy, elrendelte, hogy hát akkor bizony be kell menni Groznyiba, és akkor szépen ugye az ottani csecsen orosz párti barátokat, kollégákat meg kell egy picikét támogatni. 2 éves a háború, 1994-96 között, borzasztóan véres háború. Nyilván ide képeket nem tettek be, írjad be, első csecsen háború, stb. Ott azért lehet szemezgetni. Mind a két oldalt nagyon nagyok a kegyetlenkedések, és innen fogjuk folytatni.